Szia, anya, benne vagyok a tévébe! Hú-hú. És megengedték nekünk, hogy közvetítsük azt a folyamatot, ahogy kirabolják az ékszerboltot. Itt láthatják, hogy éppen betörik a pultokat, és kiveszik az értékes ékszereket. Ja, Fradi, úgy hívják, rajta van hátá. A Fradival. Nem vagyunk mi, moákok meg ilyenek. Milyen érzés kirabolni egy üzletet? Hányadik üzletrablása ez? Hát azt hiszem, hogy ez talán a 8. üzletrablásom így jöttem. De az első, miközben a dákon majd fogdosom, és így még jobb érzés, ha őszinte akarok lenni. És ugyanolyan a 8. is, mint az első? Ezt nem mondanám, mert az elsőnél sokkal jobban izgul az ember. Tudod, az olyan, mint amikor először viszed fel a picsát ottan a szobára. Akkor még nem ugyanaz. Akkor még ottan megvannak a nagy tervek, és akkor még nem tudod, hogy minden tök nem úgy fog elsülni, ahogy akarsz. Fölviszed, aztán tényleg Netflixezés lesz belőle, meg ilyenek. Ilyen a rablás. Főmeszed, aztán utána nem tudod, eltervezed, hogy elmegyél ott a jobbra, meg kéred a szabad utat, aztán gyűnnek a nagy rendőrök, aztán átkurogatnak tégedet, mert nem is annyian vannak, nem is ottan van a szöges, utána meg szokkodod a brét. Na ilyen az a rablás is. 8. is izgalmas, de már nem annyira. 8 rablásból hány volt sikeres eddig? Szerintem olyan 6. Parancsolj, Big. Kösz már. Interjúoztassa meg például a szép új urat, hogy milyen érzés itten a városban lenni. Az első alkalma, ő viszont még volt. Elrablott szűz. Most raboltuk el a szüzességét. Vágod. Itten van a legkeményebb passzú fradista, a Delta. Üdvözöljük, üdvözöljük. Köszönjük, hogy Henk vagyok. Megtisztel minket. Hogyan tudom önt bemutatni a nézőknek? Delta. Deltával beszélek. A Big úr elmondása szerint ön ennek a bandának, a Fradinak a feje. Egy ékszerrablásnál mire szoktak rámenni? Inkább az arany, ezüst, mi pörög most a fekete piacon? A Rolex az nagyon értékes. Ugye, Rolex az idő az pénz. Igen, az idő az pénz. És könnyű tovább passzolni ezeket az értékeket, vagy meg kell velük szenvedni? Legegyszerűbb, főleg a fekete piacon. Van akkor egy jó beszerző, akkor felvásároljuk. Igen. Főleg van egy jó beszerző, vagy egy jó dealer. Az mindent elpasszol. És hát, mert ezt megbeszéljük, hogy mennyien vagyunk, milyen járművekkel megyünk, hány pluszt akarunk. És utána felülünk és túlszázunk. Túlszok. Meg a rendőröktől függ. Létszám az mitől függ? Attól függ, hogy mit megyünk. Ékszert, bankot, boltot vagy nemzetit. Melyik éri meg a legjobban? Mi számunkra melyik a legjobb? A drug business. A rablás az csak úgy mondjuk, hát a fiúknak ilyen tudja, mint a lányokkal levezetés ez a rablás. Én adrenalin? Persze. Hát Bignek látják, ott a dákó kezével, hát ettől kemény ez a dákó. Na neve, hogy ekkora dákója? Amit a kezében. Így van. Hát az a baj, volt egyszer egy hölgyünk, ide behoztuk, vagyis hát a nemzetire akkor behoztuk, hát elment külön Biggel, hát a Big, el kellett rejtenünk azt a hölgyet utána sajnos. Előbb hát vette Big a dákót, aztán... Újjaj, nem élte túl. Szóval akkor ezek igen, a úgy is szoktuk hívni, hogy a pinapusztító. Szóval akkor ezek a különböző rablások tulajdonképpen a fiúknak egy ilyen adrenalin levezető kapszula. Így van, így van. És az igazi biznisz a drogban van. Így van. Drogok és milyen... fegyverekbe. Milyen drogokkal? Mi extáziból utazunk. Egy ilyen rablás, ez ilyen standard terprint működik, vagy inkább valamilyen kreatív terveket behozni? Szoktunk kreatívkodni. És a jelenlegi az most egy ilyen, vagy standard? Ez most standard. Itt most azért rablunk, hogy megnézzük, hogy a BF-ek hogy viselkednek a hóba. Hogy a később BF-be tudjunk tervezni a nagyobb rablásokba. Hát, tehát ez egy teszt. Így van. És mindig BF-ekkel közlekednek, vagy van más gépjármű is a parkban? Van autóink is, igen. És a zöld cín az önöknél álló? A zöld cín, igen. Tehát, hogy a járműveik is konstant zöld cínre vannak festve. Értem. Akik nem bujkálnak, azok felvállalják a színüket. Szóval önök teljes mellbőséggel felvállalják, hogy önök az alvilág tagjai? Hát így van, ezt már rendőrök is tudják. Volt olyan hét, mikor csak zöld autókat próbáltak elkapni. Mi okozza önöknek a legtöbb problémát? Legtöbb problémát?
Igazából, ha okosat csinálják, akkor semmi. Akkor csak a menekülést, és a menekülést is kell figyelni, hogy az őslakosok ne üssenek el. A rendőrök mennyire nehezik? Szoktam beszélgetni egy más alvilági emberek, azt mondják, hogy nagyon. Most én őszinte leszek önökkel. Kérnek egy szabad utat, onnantól kezdve egy irányba el lehet menni, onnantól szétválnak, onnantól egyszerű most. A rendőrök annyit nehezítik meg a dolgunkat, hogyha nem tudjuk őket lerázni, mondjuk 10-15 percen belül, akkor mondjuk 6 kocsi van mögötted, és onnantól már leszelnek neked. Főleg a helikopter, az viszont nehéz. Még egy utolsó kérdést engedjen meg, hogyha az ön beceneved Delta, akkor feltételezhetjük, hogy van az alvilágban egy alfa és egy béta is? Ki ön fölött áll? Nem. Ezek a becenevek semmi köze nincs a rangokhoz. Senki, aki belép a céghez, válasz magának egy becenevet. Kinézhetünk egy banda, de a stílusunk az nem a bandára. Hajad. Akkor mi kell az alvilágnak, akkor úgy viselkedünk, ez ilyen egyszerű. Köszönjük szépen, hogy egy kis betekintést nyerhettünk az önök bandájába, illetve az alvilágunk ezen részébe. Minden esetre senki ne veszítse életét. Ja, hát az semmiféle. Majd elhozzam önöket egy nemzetire is, majd ne izguljanak ott, majd meg tudják, milyen egy jó kreatív rablás. Az esti híradóban Teller Hanket hallhatták, illetve Bart Andersont és kolléganőnket. Margot, viszontlátásra. Kamerában van, figyeljen! A CNN közvetíti a rablást. Ó, szép napokat! Szép estét! Üdvözlöm! Hogy vannak? Köszönjük, jól, köszönjük. Jól bántak magukkal, ételt, italt kérnek esetleg? Köszönjük, van mindenünk. Oké. Okay. Jól van, rend. Kinti tárgyalásra van-e módjuk? Nem inkább benti tárgyalásra? Benti tárgyalásra? Hát, ahogy szeretnék. Mit szeretnék. Mind a kettőben benne vagyunk. Mit akar, igen, kedves ura? Akcióparancsnok azt kérte, hogy egy pillanat. Túlsztárgyaló vételen. Igen. Igyekezz, menj oda, aztán tárgyalj. Húszok épségben, ellátva. Akkor kinti tárgyalást szeretnénk, hogyha ez maguknak működik. Jó, mi hanyas frekvencián? Legyen az 525-ös. 525-ös, rendben, oké. Az egy szép szám. Rendben. Akkor viszontlátás és sok sikert. Úgy látszik, hogy rádión. Sok sikert. Szajlani a kommunikáció. Amúgy olyan rablást találtam ki, hogy összeműsítileg magukban. A kamerával vigyázzam. Én már most pisilek. Miért? Na majd elmondom, ha akkor ennek mégis következőt így fogjuk kirabolni. És elindultak az elkövetők, irtózatos sebességgel. És itt is váltak. Egy ment balra, a többiek mentek jobbra. Hölgyeim és uraim! A rendőrség már csak most indul, hát... Miért csak most indulnak a rendőrök? Hát tulajdonképpen az elkövetők egyszerre indultak el, és három fele oszoltak, nagyon okosan kijátszották a rendőri üldözőket, ugyanis egyik részük erre, a másik részük arra, és a harmadik részük pedig teljesen ellenkező irányba fordult, úgyhogy szétválasztották a rendőri egységeket, és ebből még baj is lehet, hogyha a rendőrök nem figyelnek oda. Szóval épp test épségbe, és senki nem veszi életét. Így van, kollégámat, Hank Tellert hallhatták, a CNN tudósítóját, és kövessék a CNN appot a telefonjukon, hogy ne maradjanak le a városban történő eseményekről. Ennél közelebb újságíró videófelvételt még nem készített. Nagyon szépen köszönjük, hogy itt voltak velünk élőben. Bart Anderson, CNN. Szigorú vagyok.